Tisztelt elnök úr, tisztelt ház! Ha egyebet nem is, annyit az ember 80 éves korára megtanul, hogy ne számítson a közvetlen utókor hálájára. Ennek hiányában súlyos sokként érte volna át az elhangzott vitát, amelyben hallja az ember a sommás vádat, konzerválni akarják a sztalinista akadémia struktúráit és feudális szellemiségét. Önöknek, tisztelt Prepedicai és Tóth Sándor képviselőtársaim, sajnos nincsenek itt egyikük sem. Nem tudom, hogy értelme van-e akkor erre kitérni. Most könnyű a rendszerváltás után ítélkezni, de lettek volna ott. Ady szerint egy gyengécske költő, Gyóni Géza lelkéből a Przemyszli ostrom, a modern anyagcsata szörnyű élménye váltotta ki az ismert megrázó refrént: csak egy éjszakára küldjétek el őket. Tudik, azokat, akik itthon kávéházakban érték át, és onnan kommentálták az akkori jelent. Igen, csak egyetlen ülésen lettek volna ott, például a Sánta boszorkányperem, amikor az Összakadémia nyílt ülésén az előre gondosan megkomponált koncepciós vádakkal szemben csak idősebb Hetényi Géza, a volt pénzügyminiszter apja, és én mertünk Sánta mellett felszólalni. Feleségem hetekig nem is mert aludni, mert vártuk a szürke pobjedát, ami esetleg soha viszontlátásra vitt volna el az akkor már sejthető sorsra. Tisztelt képviselőtársaim, holnap reggelig sorolhatnám önöknek csak saját külön harcomat. Orvostársaim közül Környei István, Kerpel-Fronius Ödön, Hajnal Imre, Hetényi Géza, Ivánovics György, Jancsó Miklós szívós ellenállásának leírása egy kötetnyit töltene ki. És kérem, az akadémiák nem egy, hanem 10 osztálya van. Minden igaz, sőt több is, mint amit a sztálini áltudomány mechanizmusáról és okozott káráról az akadémiára sandítva ma elmondanak. De akkor minek köszönhető, ha közben ugyanennek az akadémiának az idegen nyelven kiadott aktái és kiadott könyvei az 50-es években a nemzetközi tudományos közvélemény kétkedő csodálatát váltották ki. Tessék az 1985-ben kiadott Kossuth-díjasok almanachjában utána olvasni. 85? Egy kezem 5 ujján meg tudnom számolni azokat, akik akadémiai díjazottakat, akik valamely Sztálin-Zsdanovi áltudományért kaptak Kossuth-díjat. Ugyan minek? Ha nem ellenállásunknak volt köszönhető, hogy Magyarország volt az egyetlen szovjet blokkhoz tartozó országok között, ahol ezek az áltudományok nagyobb zavart nem okoztak. És 1954, kérem 54-ben a szovjet tudósok siettek ide bennünket a legdurvább kilengések korrekciójáról tájékoztatni. Még nem volt ismert a Hruscsov-féle szeansz. Ezzel szemben a minisztériumokhoz rendelt ágazatokban teljes volt a gleichschaltolás. Akkor miért kell most pont az akadémiát minősítetten tetemre hívni? Később, a 70-es években fokozatosan fogatlanná váló pártállam idején, legalább 1976 után, azaz az én elnökségem alatt egyetlen tudományos meghívással indokolt útlevélkérelmet nem utasítottak el. Képviselőink között a napokban köröztetnek egy levelet a Pécsi Orvostudományi Egyetem rektorától és rektor helyettesétől. Ezek az urak szerintem önmagukat minősítik azzal, hogy egyikük sietett a Nature-ben erősen csúsztatott vádakkal bepiszkolni a Magyar Tudományos Akadémiát, igaztalanul ráadásul. Kérem, ez az erkölcsi és ízlésbeli kifogás. Ajánlom, hogy a milyen tisztelt két illetékes minisztérium, művelődési vagy oktatási és az egészségügyminisztérium vizsgálja meg, hogy a pécsi professzorok által nem ismerten fogalmazott, de olyan látszatot keltő levél ellen jogi kifogás nem emelhető-e. Mert én például a BTK-ban nagyon is elképzelhetőnek tartanék egy olyan paragrafust, a parlament félrevezetése. Kérem, jogi kérdés.
furcsa, de talán jellemző, hogy a külföldön és itt az akadémia ellen felhozott csúsztatott vádak elsősorban annak a generációnak a tagjaiból kerülnek ki, akik annak idején, mint tehetséges fiatalok már szinte egyetemi hallgatókorukban kerültek ki külföldre, sokszor évekre családjukkal együtt, véletlenül az akadémia támogatásával és védelme alatt. Nem lehetne semmi kifogásuk az ellen, ha valaki a mai itthoni körülményeink között úgy érezni, hogy odakint jelenleg jobban tudja képességét kamatoztatni, és anyagi, valamint más egzisztenciális érdekeit érvényesíteni. De ehhez azért otthonukat és eredeti támogatóikat kell rágalmazniuk? Talán mert rossz a lelkiismeretük? De legalább a kormánykoalíció képviselői ne csatlakozzanak ehhez a rágalom árjához. Kérem, itt a mai Magyar Hírlapban, ugye nyilván Orleáni Izabellánknak a nagy tetszését, ott is volt kiváltott szitja ülésen, ugye ott a Magyar Tudományos Akadémiában idegen szívű, idegen származását, ugye ezt magamra is vehetem, persze, hiszen mindenki tudja, hogy az édesapám ebbé 100 volt, igaz, hogy hát jó, hát 1200-as évek eleje óta éltek ezek történetesen itten, és hát nem voltak pontosan nagyon magyar barátok, de hát ugye az örvényekkel összeházasodtak, magyarokkal is, az én törzsában is van, az anyám pedig magyar volt. Nevemet kérem 40-ben változtattam, ha véletlenül a németek csak közbülsően stabilizálják a helyzetüket, akkor kérem én, hogy a koncentrációs tábor feneként pusztultam volna el. Tudtam előre, hogy ez lett volna, reszkíroztam mégis, mert nem óhajtottam a náci szemben az orsós barátunkkal, ugye, akit itten Prepericai képviselőtársam védett, ugye, aki fő náci volt. Ugye én, hát kérem, ezt is vállaltam. Nem illik az ember saját magáról, vagy veszélyen, és példáképpen felhozzák, de hát engem ért talán az idegen szívű és lódítók, az is benne van még, itt tessék elolvasni, itt van az újság mindenkinek a kezében. Lódítók. Hát kérem, véletlenül a nemzetközi tudományos nagypresztízsű társaságok ezt nem így fogják föl, mert én kettőnek is olyannak vagyok 1660-as évek óta először nem csak magyar alattvaló vagy állampolgár újabban, hanem magyar származású tagja először a Royal Society-nek, és most éppen azért voltam kint Párizsban, hogy a zöld frakkosoknak a társaságába, az egyik társaságába fölvegyenek. Nem hoztam el a zöld frakkot, kérem bizonyítékként, tehát nem kívánják. Tudik, azt kérem, olyan sokba kerül 200 000 francia frankba, azt a franciák sem fizetik meg. De hát ugye azt hiszem furcsálták volna is, hogyha itt megjelenek, ugye a passzobáros zöld frankban, plusz ugye a kalózfilmeken látható 18. századi kapitányi csákóval, majdnem egy méter hosszú, és egy structól van rajta, és egy öklői kokárda. Hát kérem szépen, oda nem lehet olyan könnyen bejutni. Nem, Nobel-díj sem elég ehhez. Tehát pedig kérem, nem azért mondom el azt, hogy itt egy hiúságomat legyezge sem, vagy magamat dicsérjem. Kérem, én egy őshüllő vagyok 80 évemmel a mai tudományban, és tanítványaim, sőt tanítványai nálamnál, ezek közül többen nálamnál lényegesen jobbak a nemzetközi megítélésnek a skálája, csak hát őnekik majd még kicsit kell várni. Hát kérem, ezek honnan? Ez hogy felel meg annak a suttogó propagandának, amit itt kérem folytatnak, és aminek a mélyen tisztelt koalíciós pártok vezérszónokai közül egyesek beugranak. Hát kérem, én azt hiszem, hogy a politikát, tisztelt ház, általában politikusok csinálják, tisztességes helyen, szabadon választott parlamentek döntése alapján. Mindkettőjükben aránylag kisebbségben van a tudomány speciális kérdéseiben járatos szakember. Ezért kell megalapozott tudománypolitikai döntésekhez megfelelő szakvélemény.
Ez általában a különböző pártok által megbízott előadók dolga lenne, akik megfelelő tájékozottsággal lennének képesek megítélni egy-egy törvényjavaslat színét és fonákját. Sajnos a következőkben részletesen leszek kénytelen rámutatni, hogy főleg a kormánykoalíció vezérszónokai rendkívül rossz, ócska, részben érthető gyűlöletből ihletett és hamis klisékből származó információk, helyesebben dezinformáció alapján ítélték meg az előttünk fekvő törvényjavaslatot. 50 év a történelemben nem, de az emberi élet rövidsége és a mai élet gyorsuló ütemét tekintve nagyon is hosszú idő, és csak a sors különös kegye vagy büntetése. Ha valaki az egész időt már tudatosan, sőt felelősen túlélte, nem titkolt büszkesége, hogy az 1948-as akadémiai nevező tagként kapott okiraton Kodály Zoltán, az előző akadémia aláírása szerepel. Én tehát ott voltam, és mindent átéltem, és talán zömében nem tisztességtelenül. E kérdésekben tehát talán nem túlságosan nagy kívánság tisztelt háztól, ha elmondandóimat figyelmükre véltatják. Ezt a szubjektív preambulót talán legjobb Vörös Sándor egy versszaka, De Profundis című verséből idézettel lezárnom. Jót aligha vártam, mégse hittem, hogy ilyen nyomor zsúfolódik itten. Más csillag fia, ha egy percig kóstolna kínunkba, mint olvat ércbe hullott, gőzzé omlana. Hálás vagyok az ellenzék vezérszónokai többségükben, főleg Mózes Mihály és Sasvári Szilárd szájából a törvényjavaslat és szándékai pozitívabb megítélését hallhattuk. Ebben a jövőre nézve valami kis reményt merek meríteni. De talán most hagyjuk a lírát és vegyük sorra az elhangzott ellenérveket, majd végül válaszoljuk néhány konkrétan elhangzott vádra is. Először az akadémia kutatóhálózata. Ezek továbbra is állami tulajdonban maradnak a törvényjavaslat szerint. A kérdés csak az lehet, hogy milyen szerv tudná őket legeredményesebben működtetni. Eleve 3 lehetőség van, az egyetemek, egy kutatási minisztérium, és a törvényjavaslat szerint a Magyar Tudományos Akadémia. Alig hiszem, hogy az egyetemek leromlott anyagilag és rendszerváltozással szellemiségükben és vezetői állások szelekciójában eléggé dezorganizált, túlságosan szétaprózott, erről majd még utóbb más összefüggésben. Jelen helyzetükben meg tudnának ilyen óriási feladattal birkózni. Biztos vagyok benne, hogy nem. Egy új tudományos minisztérium életrehívása az államaparátus további feldudoztását jelenteni, ezt sem ellenzék, sem kormánypárt józan ésszel nem akarhatja. Helyette a mai helyzetben egyetlen reális túlélési taktika az, hogy az ország anyagi körülményei, illetve gazdasági struktúrája radikális megjavulásáig a jelenleg helyzetben ne változtassunk, főleg pedig, aki ebben elsősorban presztízs szempontokat lát, az nemhoz nem államférfi, de szimplán tájékozatlan. Javítani kell, persze, közelíteni az egyetemeket, akadémiai intézetekhez, együttműködni, egymást kiegészíteni, minden másban pótcselekvés lenne, ha káros, nem akarrokoskodás. Már ma is az a helyzet, hogy a Magyar Tudományos Akadémia intézetei csak munkahelyet, fűtést, világítást, elemi műszer, infrastruktúrát tudnak biztosítani, aki nem tud, és ez már a fiatal kutatók feladata, OTKA, vagy OMFB, vagy pláne külföldi támogatást szerezni, az minél hamarabb bukjék bele. Így van, ez bizony a boldog nyugaton is. Akinek nincs grantje, az lehúzhatja redőnyt. Hogy már jelenleg is az akadémia vagy az akadémiai egyetemek közös vállalkozásában mennyi a rejtett külföldi tulajdon és támogatás, azt szívesen megmutatom tisztelt képviselőtársaimnak, akár csak az általam áttekintett neurobiológia területén is, de ne mutogassuk a vámhatóságoknak, mert nem akarok feleslegesen bajba kerülni. Csak egy szót a Pécsi Orvostudományi Egyetem rektorának és rektor helyettesének levele abba állításáról, hogy állami költségvetésű tudományos kutatóintézetek nyugaton nincsenek. Kérem, más forgalmazásban ezt mondja. Akkor ugyan az amerikai NIH és a számtalan National Institutes of Health, pontosan,
Vagy a CNR, vagy CNRS, olasz-francia kutatóintézet, vasúti hálózat, vajon micsoda? Ennyit azért célszerű lenne tudni a tudománypolitika mai bajnokainak. Egy szóval, ha se pénz, se posztó, akkor ne akarjuk átszervezni. Kérem, itt van nálam, de nem akarom untatni amúgy is kevés jelenlévőt, azokkal a konkrét, óriási hivatalra és annak a számszerű bizarságaira való válaszokat. Itt van az anyag, átadom a Kulturális Bizottságnak. Kérem, ők foglalkozhattak vele. Második, a tudományos doktora fokozat. Hát igen, a fából vaskarika fogalmazás ráilleszthető erre a kategóriára, mert tudományos doktora ugyan van Angliában, Franciaországban és sok más helyen is. Franciaországban nem egyszerűen, nem csak az egyetemek adják, de hát ez megint hosszasabb lenne ezt vitatni, de ezt általában valódi egyetemek adják. De ez a közel 1700 tudományos doktora egy nálunk történelmileg kialakult tény, ráadásul a hazánkban működő vezető kutatók közel azonos módon kiválasztott közössége. Lehet akadémiai levelező tagokat választani közvetlenül az egyetemi oktatók és kutatók mondjuk 10 000-es tömegéből is, vagy létszámából is, hogy fizikus lenne szóljon itt. De gondolhatja valaki, hogy a testületi választások gyarlóságait figyelembe véve, minősítve a mi szokásainkkal, ez javítaná a szelekció objektivitását? Alig, ha hinném. Az, aki mint politikus ezt a kategóriát kihalásra ítéli, az ne számítson arra, hogy a legjobb kutatói közösségét magának megnyeri. De ha ez a rangfokozott fából vaskarika, akkor a mai erőszakos egyszakos egyetemeig, például Kelényi és Kellermeier urak egyeteme által adandó PhD, filozófiai doktor pontosan, ugyan micsoda? Tám szalmacsutakból vaskarika, mert körülbelül az felelne meg. Jó, tudom, az akkreditációs bizottságon keresztül ezt a felsőoktatási törvényt megpróbál javítani. Megkapjuk a kezdeti impulzusokat nagyobb univerzitás jellegű egyetemek visszaállítására, illetve összefogására is. Csak hogy ez, tisztelt ház, még odébb van. És gondoljunk Klebensberg Kuno velős kijelentésére, Csonka egyetem nem egyetem. Amit viszont, bár nem az akadémiai törvénybe tartozik, fontosnak vélek, az az egyetemi habilitáció, a régi magántani intézmény, a hagyományos, klasszikus vénia legendi helyreállítása. Ez az egyetemek egy fő feladata. Itt majd megmutathatják, hogy autonómiájuk birtokában hogyan tudnak szelektálni. Egyelőre ez elég nagy feladat, ahol majd bizonyíthatnak is. Remélem, tudnak majd. Nem ez az egyetem. Tehát összefoglalva, ne presztízs szempontot, a feudális hatalom megőrzését lássák a jelen törvényjavaslatban, hanem egy Magyarországon történelmi alakult helyzetben egy modus vivendi keresését. Ha már pénzt nem tudunk adni, akkor legalább valami címet annak, aki bizonyít. Ha már pénzről van szó, megemlíthetem, hogy az én akadémiai elnökségem lejárt, akkor javaslatunk Vámos Tiborral az volt, hogy elértéklenedett régi nyugdíjas öreg akadémikusok és özvegyeik helyzetén javítsunk. Én helyesnek láttam volna az egyetemi oktatók és tudományos dolgozók fizetésének általános rendezését. Az akadémiai tagságára jobb lett volna, ha ezt nem terheli anyagi szempont. De hát nálunk ez is történelmileg kialakult tény, tényekkel pedig motorság vitatkozni. Tudjuk, a 85-90-es időszakban, amikor több mint 10 KB tag volt az akadémiáról, de ismét nem úgy, mint ahogy azt sugalmazzák, nem azért lettek KB tag, nem az lettek akadémikusok, mert előbb olyan KB tagjelöltek voltak, hanem kiváló kutatók voltak, és akkora fogatlan és bajba jutott pártállam a lámpával kereste a KB tagnak a zömében reformkommunisták, akik aztán végre is hajtották, vagy segítettek végrehajtani a programot. Hát ezzel aztán lehet vitatkozni. Hát kérem, én
ezúttal nem Pilátusként ebből mosom a kezemet, mert én előre sejtettem, hogy ez lesz a következménye. Hát most sajnos a miniszteri fizetések, amiket az akadémiai tagok kapnak, ezek megbosszulják magukat. Kérem, anyám, én nem ilyen lovat akartam. Lássuk azután a felhozott konkrét vádak egyikét, másikát. Kérem, még Palotás kedves barátomnak azért közel sem vagyok, eléggé közelebb érem el az ő átlagát. Lássuk ezután a felhozott konkrét vádak egyikét, másikát. Megértem, hogy Prepericai képviselőtársamnak az akadémia földtudományi 10-es osztálya nem tetszik, nekem sem volt annak idején kedvencem. De a bajok oka nem a rendszerben volt, amíg egy jó szándékú, naív, 1919-es kultúrkommunista Vadász Elemér. Kérem, soroljam a nemzetközi kultúrnagyságokat, akik a kommunizmusnak ádáz, most már lehet mondani, képviselői lettek és voltak, Joliot-Curie-től végig. Hát kérem, emiatt visszavonják a Nobel-díjátán? Vagy visszavonják a felfedezését? Amíg tehát Vadász Elemér volt a mindenható atyamester, nem is volt különösebb baj. Sajnos utódja az Ötvös Lorentz geofizikai iskola folytatója, Egyed László fiatalon elhunyt az újabb morbus hungaricusban, szívinfarktusban tudnélik, de ez alig ha rendszerfüggő. Hát kérem, több áttétellel talán rá lehet fogni. Ezután az osztály egészét egy kiváló, bár kissé fura, nagypolgári gentry egyéniség, akihez képest én ortodox maoista vagyok. Vette át, ennek idejében zajlott le a jellegzetes magyar polgári elvtelen egyezkedés, az úgynevezett Eoszén program megidézett megteremtőjének, kérem a szakmai érdemét én nem tudom megítélni. Megválasztását is jellegzetes polgári techtel-mechtel előzte meg. Acél-maró gúnnyal kommentálta is. Ti választottátok, ti lássátok. Szeretném, hogy színészi képességem lenne elég ahhoz, hogy utánozzam hanghordozását. Persze ez a világon mindenütt így van, csak mi nálunk minősítetten. Nézzük szembe végre a valósággal, tisztelt ház. Szent István utódlásától Mohi, Mohács és sorolhatnám történelmünk további és legújabb tragédiáit, a mi kezünk mindenütt vaskosan benne volt és benne van. Több, mint balsors, akit régen tép, és sajnos az ember nem tanul, sárkány fog vetemény, Vörösmarty szavaival. Más, ki kellett volna rúgni azokat, akiket a kommunista érdemeiket választották be annak idején, hamarosan ezeket is egy kezem ujjai számlálhatnám meg, és hol maradna a jogállamiság? A büntettek értelmi szerzőit és végrehajtóit nem lehet felelősségre vonni, de ingatagabb jellemű követőiket, igen? Furcsa akadémia, nem mondhatom, kérem, ne értsenek félre, a kormánykoalíció egyetlen képviselőjeként mondtam nevet az Zétényi Takács törvényjavaslatra. Meg is kaptam érte a pofosz dicsérőnek aligha tekinthető levelét. De volt annyi eszük, hogy az indokaimat részletező válaszlevelemet erre való biztatásom ellenére, mint érvrendszerükre adott ellenvetéseket nem közölték, ők tudták miért. Én magam pedig az én 56-os forradalmam után szenvedettekkel nem keveredem sajtóvitába. Ez elvi kérdés volt számomra mindig. Az Orsós és a Barguzini Álpetőfi ügyet kár volt emlegetni a prepericai képviselőtársamnak. Az egyik vádat az akadémia újraválasztott elnöke kellő hangon és a történelmi tények alapján megválasztotta, itt van ez is a Magyar Hírlapban részletesen. Az utóbbit, de ennek megértéséhez némi humor kellene, voltam bátor a pszichopatológia tárgykörébe utalni egy vicces írásban. Erre kár volt több szót vesztegetni. Végül szeretve tisztelt Tóth Sándor barátom és hívő keresztény testvérem. A verepek is csiripelik, hogy az akadémiai intézethálózatról elmondott,
negatív véleményét egy Dél-Dunántúli Kutatóintézettől kollégái szavazatával, inkompetencia alapján eltávolított, és persze sértett lelki szegénytől kapott információkra alapozta. Hát kérem, én meg kell mondanom, hogy nem értek egyet ezzel a helyi kiszavazással. A tudomány demokráciája nem ez, nem így működik. De ezt kérem, Farrahány Borsó lenne, és hosszúra vezetne itt magyarázni. Ezeknek főleg nem lehet megmagyarázni. Hát persze, boldogok a lelki szegények, mondotta Jézus Krisztus a hegyi beszéd legmagasabb mondatai közt. Mindketten hisszük, hogy emögött valahol felséges isteni titok lampang, de Berzsenyi szavaival titkon érző lelkünk óhajtva sejt. Miután azonban Szent Ágoston óta számtalan egyházatja, az egyetemes zsinat, beleértve a modern teológusokat, mondjuk Ránert, hogy egy katolikust, és Tillichet, hogy egy protestánsot említsük, ezt a problémát nem oldották meg. Alig hinném, hogy az Úrnak 1993. esztendében pont a magyar parlamentben, és pont Szent Ágoston János és Tóth Sándor betűretbe mondva, fogják megoldani a közel 2000 éves problémát. Javaslom, hogy okkal vagy ok nélkül sértettek és lelki szegények véleményét ne tudjuk tudománypolitikai véleményünk zsinór mértékévé. Köszönöm türelmüket!